A feladatkiírásnak megfelelően fel kell venni egy Q pontot, mely a 3 ábrázolt egyenes közül egyikre sem illeszkedik. Ezt eddig nem tettem meg, de még nem vagyok elkésve. Arra kell csak ügyelni, hogy a Q pont képe ne legyen rajta az egyenesek képei közül egyiken sem. Persze két képével ábrázoljuk a Q pontot, és ennek a két képnek rendezett viszonyban kell lennie. Valahol egy félreeső helyen, például itt, elhelyezem a Q pont két képét, legyen itt az elölnézete, és legyen itt a felülnézete. A feladatkiírás azt mondja, hogy szerkesszünk az egyenesekkel párhuzamos, Q ponton átmenő 60 mm hosszúságú egyenes szakaszokat úgy, hogy a Q pont felezze azokat. Tehát most az egyeneseket egyenként el kell tolni a Q ponton átmenő helyzetbe. Ha két egyenes párhuzamos, tehát az eredeti példánya egy egyenesnek és a Q ponton átmenő példánya, akkor a képeik is párhuzamosak. Tehát egyszerűen csak meg kell fogni az egyenesek képeit, és a Q pont megfelelő képén átmenő helyzetbe kell tolni. A nehézség ebben a feladatrészben ott van, hogy a térben kell 60 mm hosszúnak lennie az egyenes szakaszoknak, és meg kell állapítani, hogy mennyivel rövidül az egyes vetületben ezeknek az egyenes szakaszoknak a hossza. Szerencsére van olyan egyenesünk, amiről rendelkezésre áll valódi nagyságú kép. Ez az egyenes az R egyenes, hiszen az R egyenes az a felülnézet síkjával párhuzamos, ahogy ezt az elölnézete mutatja, és ha egy egyenes egy képsíkkal párhuzamos, akkor annak a képe azon a képsíkon valódi nagyságú. Tehát az R egyenessel viszonylag egyszerű dolgunk van, mert eltoljuk az egyenest Q ponton átmenő helyzetbe, tehát az elölnézetét a Q pont elölnézetébe toljuk, a felülnézetét a Q pont felülnézetébe toljuk, és így ebben elértük azt, hogy most már született egy másolat az R egyenesről, ami átmegy a Q ponton, és az R egyenes eredeti példányával párhuzamos. Az R egyenes meg a vele párhuzamos egyenes felülnézete valódi nagyságú, mert az első képsíkkal a felülnézet síkjával párhuzamos, tehát a 60 mm hosszúságú szakasz felülnézetben továbbra is 60 mm hosszúságúnak néz ki. Tehát a Q pont két oldalára 30-30 mm-t fölmérhetek, ezzel előállíthatom az összesen 60 mm hosszúságú egyenes szakasznak a képét, amit a Q pont felez. Ennek a szakasznak a végpontjait az elölnézeten is meg kell rajzolni, rendezzük ezeket a végpontokat a Q pontba tolt egyenes elölnézetére. Jól látható, hogy itt már rövidülés van, itt már jóval rövidebb az egyenes, mint 60 mm, hiszen ez az egyenes, ez az R-rel párhuzamos egyenes nem párhuzamos a kettes képsíkkal, tehát itt már rövidülés lesz a képén. Ez a feladatrész viszonylag gyorsan ment, az R egyenessel könnyen boldogultunk, mert eleve rendelkezésre állt a valódi nagyságú képe. Szerencsére még a profil egyenesről is van valódi nagyságú kép, méghozzá a harmadik kép, hiszen egy profil egyenes az az oldalnézet síkjával párhuzamos, tehát az oldalnézet a profil egyenesről valódi nagyságú képet ad. Ha valódi nagyságú képet ad, akkor fölmérhetek rá tetszőleges hosszúságot torzulás nélkül. 30 mm-t mérek rá az egyenesre, mert ez kell végül is a szerkesztéshez, hiszen a Q pont két oldalára majd 30-30 mm-t kell fölmérni, hogy a felezést biztosítsuk, és összesen 60 mm legyen a hosszúság.
Itt most egy teljesen nem szabványos jelölést alkalmazva, csak emlékeztetőül fölírom, hogy ez a szakasz, amit ide fölmértem, ez 30 mm, és pont 30, tehát ez a felkiáltójel számomra ezt jelenti. Elvileg azt kéne csinálnunk, hogy ennek a szakasznak egyik vége a T-pont, ezt megtaláljuk elölnézetben is. A másik végét ennek a szakasznak rendezhetnénk vissza az elölnézetre, hogy megkapjuk, hogy mennyire rövidül a profil egyenesen levő 30 mm-es szakasz képe elölnézetben, majd, ahogy eltoljuk ezt a profil szakaszt a Q-ponton átmenő helyzetbe, ha ez az eltolt egyenes, eltolt profil egyenes és az eredeti profil egyenes párhuzamos állású, akkor a rövidülés mértéke is ugyanolyan, tehát ezt a rövidült hosszat lemérhetnénk, lemásolhatnánk a profil egyenes eredeti példányáról, és átmásolhatnánk a Q-pontba tolt profil egyenesre, elölnézetére, a Q-pont két oldalára. De nekünk erre a végpontra végső soron itt a profil egyenesen nincs szükségünk, tehát inkább eleve a szükséges méretet, a kérdéses méretet a harmadik képen mérem le, hiszen már itt megjelenik ez a hosszúság, ezt vittem volna a profil egyenesre, és innen másoltam volna tovább. Akkor ez a szakasz lesz itt a 30 mm-es hosszúság, amit a profil egyenesre mértünk, elölnézeti rövidülése. Lemérem, hogy mekkorának néz neki ez a szakasz a profil egyenesen, de nem is tüntetem itt föl, hanem rögtön ide másolom a Q-pontba tolt profil egyenesre, a Q-pont két oldalára, ez volt ez a 32 vesszővel jelölt hosszúság, és hasonlóképpen ennek a szakasznak a végpontját látjuk, hogy mennyivel van hátrébb a T-pontnál, ugyanez a méret jelenne meg a felülnézeten, tehát ez a 30 mm-es szakasznak, amit a profil egyenesre mértünk, az első képsíknak megfelelő rövidülése. Ezt a hosszúságot lemérem. Elvileg föl kéne tüntetni itt a profil egyenesen, de itt nincs rá igazából szükség, hanem rögtön ide másolom a Q-pontba tolt profil egyenesre, annak a felülnézetére, a Q-pont két oldalára, ezt a 31 vesszővel jelölt szakaszt. Még ezzel nem vagyunk teljesen kész a profil egyenes másolata létrehozásával. Mert ez a szakasz, amit itt feltüntettünk, átmegy a Q-ponton, profilhelyzetű, és ugyanolyan arányú rövidüléseket mutat, mint az eredeti profil egyenesünk, de még nem biztos, hogy párhuzamos. Mert ez a szakasz, amit itt ábrázoltunk, ez lehet dőlt helyzetű, mint a profil egyenesünk, de még ugyanezekkel az arányú rövidülésekkel lehet feszített helyzetű is. Tehát itt is föl kell tüntetni, nem szabad megfeledkezni a két pont feltüntetéséről. Az egyik pont lehet a Q-pont, a másik pont pedig legyen mondjuk egy V jelű pont, amit itt elölnézetben feltüntetek, és ha ez egy dőlt profilszakasz kell, hogy legyen, akkor VQ azonos jellegű betűzést kell alkalmaznom. Így most már csak egyetlen egy egyenes szakasz van, aminek ezek a képei, és ez az egyenes szakasz párhuzamos a profil szakaszunkkal, az eredeti profil szakasszal, hiszen ugyanolyan arányú rövidüléseket produkál. Az utolsó egyenes, amivel kapcsolatban el kell végezni ezt a valódi nagyságszerkesztést, az az általános egyenes, az A jelű egyenes, ami sajnos általános helyzetben van, tehát egyelőre nincs róla valódi nagyságú képünk, nem áll rendelkezésre valódi nagyságú kép. Szerkesszünk egyet. Toljuk el először az egyenest a Q-ponton átmenő helyzetbe, illetve nem mondjuk, hanem pontosan így, tehát a felülnézete párhuzamos lesz az A egyenes eredeti felülnézetével.
az elölnézete pedig párhuzamos lesz az A egyenes eredeti példányának elölnézetével. Tehát most már az egyenest eltoltuk párhuzamosan a Q pontba. Ahhoz, hogy rá tudjuk mérni ezt a 60 mm-t, illetve a szerkesztéshez 30 mm-re van szükségünk. Tehát, hogy valamilyen adott hosszúságot rámérhessünk az egyenesre, ahhoz valódi nagyságú képre van szükségünk. Ezt kétféle módon tudjuk megszerkeszteni. Valahogy így áll a térben ez az egyenes szakasz, ez az egyenes, és vagy azt csináljuk, hogy fölveszünk egy olyan képsíkot, előállítunk egy olyan képsíkot, ami párhuzamos az ábrázolt egyenessel, egy negyedik képsíkot, és ez a képsík valódi nagyságban mutatja az egyenesünket, tehát torzulatlan lesz rajta minden hosszúság, rámérhetjük a 60 mm-t vagy 30 mm-t. Ez az egyik lehetőség, a másik lehetőség pedig forgatással oldani meg a feladatot, tehát egy alkalmas tengely körül elforgatjuk az egyenest úgy, hogy egy meglevő képsíkkal, mondjuk a kettes képsíkkal legyen párhuzamos helyzetű, és akkor a kettes kép lesz a valódi nagyságú kép. Nézzük meg ezt a forgatásos feladat megoldást. Csak hogy kezelni tudjam az egyenest, illesztek rá egy pontot, tehát valahova véletlenszerű helyre, a Q ponttól kellően távol kijelölöm az egyenes egy pontját, egy rendező berajzolásával, talán itt. Ezt a pontot jelöljük W-vel. Tehát egy segédpontot ráillesztettem az egyenesre, ez itt a W jelű pont. Második képe, és itt van az A-val párhuzamos egyenesen a W pont első képe. Legyen a forgástengely, ami körül a forgatást végrehajtjuk, függőleges, az első képsíkra merőleges, tehát valami ilyesmi mozgást fog végezni az egyenesünk. Ha a forgástengely függőleges, és átmegy a Q ponton, akkor a Q pont helyben marad, a többi pont pedig a forgástengely körül körpályán mozog, és mivel a forgástengely függőleges, a körpályák síkja erre a függőleges irányra merőleges, a körpályák síkja ezek szerint a felülnézet síkjával lesz párhuzamos. Tehát a W jelű pont, ahogy egy körpályán mozog, a felülnézetben is ugyanezt a kört fogjuk látni torzulás nélkül. Tehát berajzolhatom, hogy hogyan látszik elmozdulni a W pont forgatás közben. Így. Mivel a forgástengely függőleges, és a forgási sík vízszintes, a W pont nem változtatja a magassági méretét a forgatás közben. És a magassági méretet az elölnézeten látjuk, tehát a forgatás közben a W pont végig ugyanabban a magasságban marad. Tehát az elmozdulása vízszintes lesz. Így. Itt látjuk mindkét képen, hogy hogyan mozdul el az egyenes forgatása közben a W pont. Mikor kell megállítani az egyenest? Akkor, mikor annyira fordult el, hogy éppen a kettes képsíkkal párhuzamos, vagyis amikor a képe képsíktengely irányú lett a forgatás közben. Tehát ez a célhelyzet. Ebbe a helyzetbe kerül a W pont abban a pillanatban, mikor az egyenes éppen annyira fordult el, hogy a kettes képsíkkal legyen párhuzamos. Eközben tudjuk, hogy milyen magasságban járt a W pont, hiszen vízszintes volt az elmozdulása. Tehát a W pontnak meg tudjuk találni az elforgatott helyzetét, rendezhetjük a felülnézetről ebben az elforgatott helyzetben az elölnézetre,
így kapjuk meg a W pont forgatottját, ami nem vetítéssel jött létre, tehát azért zárójellel jelölön, nem pedig veszőzéssel. Itt van a W pont akkor, amikor a pont megfelelő mértékben elforgattuk az egyenest, a Q pont pedig végig maradt a helyén, tehát megrajzolhatjuk a elforgatott helyzetében ezt az egyenest. Két pontvonallal szoktuk rajzolni. Itt látható ez az egyenes, abban a helyzetben, mikor éppen a kettes képsíkkal párhuzamos, tehát minden szakasza valódi nagyságban látszik, az a szakasz is, ami 30 mm hosszú, és most mérek föl. Tehát 30 mm hosszúságot rámérek erre a szakaszra. Ez a pont, ami pontosan 30 mm-nyire helyezkedik el a Q ponttól, ez legyen X jelű. Ez még az X pontnak a forgatott helyzete. Most az egyenest vissza kell fordítani az eredeti állásába, a rárajzolt X ponttal együtt. Eközben elölnézetben az X pont tartja a magasságát, felülnézetben az X pont körpályán mozog, ami ráadásul torzulatlanul körpályának néz ki. Először rendezzük az X pontot még elforgatott helyzetben. Így tudunk pontosabban dolgozni. Tehát rendezem az X pontot, mert ekkor merőleges metsződést kapok, az a lehető legpontosabb szerkesztési nyom, tehát az X pont még elforgatás előtt itt látszana felülnézetben. És itt követem a visszafele forgatást, a felülnézeten, hogy hogyan vándorol az X pont a forgatás közben, és ide kerül, amikor az egyenes az eredeti helyzetére visszafordult, itt található az X pont első képe, a visszaforgatás befejeztekor. Most el kell dönteni, hogy az X pontot a felülnézetről rendezem az eredeti állásba visszafordított egyenes elölnézetére, vagy a vízszintes elmozdulást követem az elölnézeten, amelyik pontosabb eredményt ad. Tehát amikor merőlegeshez közelebbi szögű metsződést kapunk, azt a megoldást kell használni. Mivel viszonylag lapos szögű ez az egyenes, ezért akkor kapok pontosabb eredményt, ha a felülnézetről rendezek vissza az elölnézetre. Tehát itt van az X pont elölnézete, és a vízszintes elmozdulást pedig ellenőrzésre használom föl. Úgy tűnik, hogy stimmel, tehát pontos a rajzunk, az X pont vízszintesen látszott elmozdulni. Majdnem kész vagyunk. Megvan a QX szakasz, elölnézete és felülnézete is. Ez egy 30 mm-es szakasz, nekünk viszont olyan szakasz kell, ami 60 mm hosszú, és a Q pont a felezőpontja, vagyis az X pontot tükrözni kell a Q pont túloldalára, hogy összesen 60 mm-nyi szakaszt kapjunk, amit a Q pont felez. Amit összesen 60 mm-nyi szakasznak a képét kapjuk. És ezzel a szerkesztési munkának a végére is értünk. Nincs más hátra, mint hogy húzzuk ki a rajzot vastag folytonos vonallal a megállapított láthatóságnak megfelelően. Tehát mondjuk kék színnel kihúzom az R egyenest. Elölnézetben, illetve felülnézetben a láthatóságokat megállapítottuk, tehát be van jelölve, hogy hol kell megszakítani az egyenest.
néhány milliméterrel a metsződés előtt után, és szintén kék színnel húzom ki az R egyenessel párhuzamos 60 mm hosszúságú szakasznak a képeit, amit a Q pont felez. Zöld színnel húzom ki az általános egyenest, felülnézete végig takar, tehát folyamatosan tudom húzni. És az elölnézetét is kihúzhatom. Itt van egy takart helyzete neki. Itt pedig takar. Az általános egyenessel párhuzamos egyenest is kihúzom ugyanebben a színnel. Felülnézetben és elölnézetben. És végül piros színnel húzom ki a profilegyenest. Valamint a vele párhuzamos Q ponton átmenő 60 mm-es szakasznak a képeit, amit a Q pont felez. És így a feladatot befejeztük. Természetesen be kell keretezni a rajzlapot, szövegmezővel kell ellátni, és ki kell tölteni a szövegmezőt, de a maga szerkesztési munka elkészült. Köszönöm a figyelmet, jó munkát kívánok a feladat kidolgozásához!